Köszöntjük! Ön a baon.hu podcastját hallgatja. Kedves hallgatóink, újabb fontos lépésre kerül sor a Széktói Stadion fejlesztésében, ahogy már erről a napokban is többször lehetett hallani, olvasni. Hát ez adta beszélgetésünk témáját most dr. Filus Andorral, a Kecskeméti TL ügyvezetője a vendégünk. Nagy szeretettel köszöntelek itt a stúdióban, Andor, nem haragszanak meg, remélem a hallgatókat tegeződve beszélgetünk. Szia, Andor! Igen. Szia, én is üdvözlöm a kedves hallgatókat. Na, mit is tudhatunk itt a fejlesztés kapcsán? Tehát jövő májusban indul el a fejlesztés? Igen, ahogy múlt héten a sajtótájékoztatón bejelentettem, vagy bejelentettük közösen polgármesterasszonnyal. Igen, a bajnokság végével, tehát májusban fog, 24 májusában befejeződni a bajnokság, és akkor tudjuk az új pálya építést elkezdeni. Ugye ez a pályatestre vonatkozik, tehát egy új pályát, és egy NB1-es szintű, vagy mondhatni egy nemzetközi szintű pálya lesz, mert minden UEFA előírásnak megfelelő rétegrendet fog kapni az új pálya. Nagyságrendileg egy ilyen 50 centiméteres rétegrendet jelent, amiben természetesen a megfelelő vízelvezető rendszer, pályafűtés, megfelelő öntözőrendszer és egy profi gyepszőnyeg fog szerepelni. Ez fog elindulni májusban. Ez mekkora beruházás és mekkora összeget ölel fel ez a felújítás egyébként, és honnan vannak ezek a források? Többször is ugye őszintén elmondtuk már, hogy évek óta folyamatosan kerestük a forrást ahhoz, hogy a pályánk, illetve a stadionunk meg tudjon újulni. Többszöri próbálkozásunk mellett végül most 2023. augusztus végén kaptuk meg a labdarúgó szövetségi határozatot, amely egy TAO keretre ad lehetőséget. Tehát azt el kell mondani, hogy az összeg, a nagyságrendi összegnek a 70%-át tudjuk társasági adó forrásból megszerezni. Ezt 2024 év elején tudjuk majd begyűjteni a kecskeméti környékbeli cégektől. Már erre volt is előzetes megbeszélésünk, voltak már cégek, akik már előre jelezték, hogy tudnak ebben segíteni. Itt is megköszönve a kecskeméti cégek és környékbeli cégek hozzáállását és segítségét. A maradék 30%-ot, illetve többletforrást, mert ez a TAO határozati keret úgy néz ki, hogy az nem elegendő, hogy tényleg megfelelő pálya épülhessen. Tehát a 30% önrész, illetve a többletforrást, az pedig a polgármester asszony, hogy bejelentette, a város fogja beletenni, úgymond, ez fogja 2024 évi költségvetésében biztosítani. Ez is nagy szó, és ezt is köszönjük szépen, mert nem sok város mondhatja el, ahol új pályák épültek, hogy ekkora összege és ekkora rész és többletforrással hozzájárul. Köszönjük szépen, itt is ki tudom jelenteni. Dr. Filus Andor a vendégünk, a Kecskeméti TM ügyvezetője, és hát arról beszélgetünk, hogy májusban elkezdődhet, illetve pontosabban folytatódik a Széktói Stadion fejlesztése. Ugye, ahogy említettük, itt a gyepszőnyeget cserélitek le, illetve ez várható majd, és ha jól emlékszem, olvastam, hogy ez 2009-ben volt utoljára cserélve, tehát megérett a cserére mindenképpen. Viszont a munkálatok hogyan zajlanak majd? Ugye véget ér, akkor májusban a bajnokság, utána megkezdődik a munka. Mennyi ideig fog tartani? Tehát hatással lesz a következő szezonra is? Tervek úgy készülnek, vagy úgy próbáljuk, hogy rögtön az utolsó mérkőzés utáni héten vagy napokban el tudjon kezdődni a munkálat. Ugye ez egy ilyen 8-12 hetes munkafolyamat. Persze természetesen közben játszódhat időjárási körülmények, ha egy hétig szakad az eső, akkor csúszik, de ha minden ideális, akkor 8-12 hét alatt meg lehet építeni ezt a pályát, úgyhogy elméletileg, vagy hát úgyha úgy számoljuk a heteket, akkor minden bizonnyal az új szezont is már hazai pályán tudjuk kezdeni, mert ha május közepén vége a bajnokságnak, és augusztus első hetébe fog kezdődni a 24-25-ös bajnoki szezon, akkor már az első mérkőzést is hazai pályán tudjuk kezdeni. Úgyhogy mindenképp így szeretnénk, hogy ezt a csapat, illetve a szurkolók sem fogják úgymond érzékelni. Tehát ez a cél, mert semmiképp nem szeretnénk más városra vagy más pályán játszani, úgyhogy elméletileg ez nem fogja zavarni a következő bajnokság kezdetét.
Dr. Filu Sándor, a Kecskeméti TE ügyvezetője a vendégünk. A napokban tartottatok egy szurkolói ankétot is, rengetegen ott voltak, hát ott is gondolom merültek fel kérdések. Például az egyik kérdés a szurkolók részéről az is volt, hogy az eredményjelző előtt és a kapu mögötti területre esetleg kerülhet-e lelátó. Igen, ez is egy összetett kérdés, visszakanyarodva az új pályaépítéssel. Ez a pályátest felújítás is egy olyan helyzet elé állít minket, ahol el kell döntenünk, hogy ezt az új pályát hova helyezzük el. Ugye ez egy mondhatni régi stadion, ugye a Széktói stadion 1962-ben épült, egy atlétikai stadionként is funkcionált. Amikor ugye feljutottunk ugye az NB1-be, akkor ugye voltak minimál követelmények, amiket el kellett végeznünk, hogy egyáltalán itthon játszunk. Ennek az első lépése volt, hogy a régi salakpályát el kellett tüntetni. De a pályatest ugye ugyanott maradt, ahol régen. Az a tervünk, hogy a meglévő, vagy hát az új pályát majd májusba ráhúznánk a főépületre, tehát úgymond a fő lelátó részre, hogy megszüntetnénk ezt a 10-12 méteres távolságot, ami a régi futó kör miatt adódott, de ezáltal ugye a szemközti lelátók még távolabb kerülnének, és az lenne a következő lépés, hogy a városi oldali lelátó is teljes mértékben meg tudna újulni, úgyhogy ezt a régi lelátó elbontásra kerülni, és egy új, minden igényt kielégítő városi napos oldali lelátó épülne, fedéssel, megfelelő kiszolgáló helységekkel, és természetesen ennek megfelelően akkor a régi kanyarral is kezdeni kell valamit, ahol ugye a vendégszektor helyezkedik el, természetesen azt is be kellene a kapu mögé hozni, illetve az eredményjelző alatti rész is, hogyha oda is építenénk lelátót, természetesen akkor lenne egy zárt kompakt stadion. Ez lenne az utolsó lépés. Keressük a forrás lehetőségeket, hogy ezek a lépések is meg tudjanak valósulni. Most egyelőre mondhat így, második lépésnél vagyunk, mert az első lépés az volt, hogy egyáltalán itthon tudjunk játszani. Ott a klub tulajdonos cége komoly anyagi forrást fordított a stadionra, hogy itthon tudjunk játszani. A következő lépés volt, ugye, hogy a városi napos oldalt tavasszal meg tudtuk nyitni. Ez a labdarúgó szövetséggel közösen oldódott meg ez a probléma, úgyhogy így most már úgymond teljes a stadion, tehát hogy teljes befogadó képességgel rendelkezünk, amire büszke is vagyok, hogy illetve itt is megköszönöm a szurkolóknak, hogy úgymond az időjárás viszontagságai ellenére is közel 70%-os kihasználtsággal működik a stadionunk, és számtalanszor teltházas mérkőzéseket is rendeztünk, így már a tabellán a szurkolói nézettséget nézzük, már a nagy tradicionális csapatok mögé már negyedik helyre fölzárkóztunk nézettségben, úgyhogy erre büszkék vagyunk, meg köszönjük, hogy ennyien buzdítják a helyszínen a mérkőzéseinket, úgyhogy bízunk benne, hogy megtaláljuk majd azokat a forrásokat, amivel úgymond tudunk fejlődni, és a szurkolóknak is egy olyan környezetet tudunk majd teremteni, ami még inspirálja majd a szurkolókat, hogy még többen és még komfortosabban tudják majd érezni magukat. A csapat mondhatni most egy hullámvölgyből kijött, hiszen most már nyerik a mérkőzéseket, vagy pontokat sikerül hétről hétre elhozni. Mi újság a csapat házatáján, hiszen ugye folyamatosan játszanak minden héten, ugye december közepéig tart így a szezon első fele, jól tudom? Igen, december 17-én lesz az utolsó mérkőzés, az pont egy hazai mérkőzés lesz, majd a Debrecen látogat hozzánk, az lesz a záróforduló. Igen, volt egy hullám, hogyha ennek lehet mondani, ott, de ez a 12 csapatos NB1, mindig elmondtam, hogy nagyon nehéz, nagyon kicsiken múlik egy-egy pontszerzés, úgyhogy igen, az elmúlt hetek meg sikeresnek mondható győzelmekkel, most legutóbb ugye Fehérváron szerintem egy közönségszórakoztató mérkőzést sikerült játszanunk, ahol egy remek mérkőzésen 3-3-mal tértünk haza, úgyhogy bízom a csapatban. Van még hátra
ugye az MTK elleni mérkőzés, a Puskás Akadémia elleni mérkőzés, illetve ugye a Debrecen látogat december 17-én, utána lesz a december 2-2.5 hét lesz úgymond a játékosoknak és a szakmai stábnak a szabadságuk, mert már január 2-án kezdődik a felkészülés napi 2 edzéssel, hétvégén is folyamatosan, mert február 2-án, 3-án, azon a hétvégén már kezdődik úgymond a tavaszi szezon, úgyhogy nincs leállás, keményen dolgoznak a fiúk, úgyhogy bízom benne, hogy ez a utolsó 3 mérkőzésen is tudunk annyi pontot szerezni, amivel mindenki elégedett lesz, én bízom a csapatban, mindenki jó formában van, úgyhogy reméljük, hogy jó és kellemes évet tudunk zárni, és akkor újult erővel januárban meg nekivágunk a tavaszi szezonnak. A szurkolói ankétra visszatérve, milyen kérdések voltak még, amiket feltettek és érdekelték a szurkolókat? Egy-kettőt még tudsz említeni, hogy melyek voltak azok a felújításon kívül akár, vagy mondjuk a sérültek iránt is gondolom érdeklődtek, hiszen ugye van a csapatban sajnos sérült, de vár azért jó úton haladnak ők is, ha jól tudom, hogy hamarosan visszatérnek. Igen, megtartottuk ezt a szurkolói ankétot, nagyon sokan eljöttek, úgyhogy itt is köszönöm azoknak, akik eljöttek. Igen, csomó kérdés felmerült, mindent érint. Igen, elsősorban érdeklődtek a sérült játékosok iránt. Ugye Banó Szabó Bence lesz, aki leghamarabb vissza tud térni. Ő már labdás, illetve futóedzéseket végez. Én úgy gondolom, hogy januárra már mondhatni teljes értékű játékos lesz, és akkor elmondhatom, hogy igazoltunk egy új Banó Szabó Bencét a tavaszi szezonra, tehát nagyon bízom a visszatérésében. Niki Cser Tamás a héten elkezdte a futóedzéseket, én úgy gondolom, hogy a tavasz közepére már ő is olyan állapotban lesz, hogy akár már ott tud lenni a keretben. A Nagy Krisztián volt úgymond a sorban az utolsó sérült játékosunk, illetve ugye az ő sérült húzódik el úgymond legtávolabb. Én úgy gondolom, hogy ő rá még a tavasszal sem tudunk számolni, de bízunk, hogy tavasz vége felé már ő is be tud csatlakozni. Célokról volt szó, illetve a Magyar Kupáról, ugye februárban folytatódik, egy NB3-as csapat ellen játszunk, úgyhogy ott is mondtuk, hogy természetesen elsődleges a bajnokság, de nyilván a Magyar Kupában is addig el szeretnénk menni, ameddig csak lehet, úgyhogy úgy fogunk elutazni a Veszprém elleni mérkőzésre, hogy mindent megteszünk a győzelemért. A téli munkáról mennyi pihenő lesz, edzőtáborban megy-e a csapat, amit az előbb is említettem. A decemberben lesz itt egy kéthetes szünet a fiúknak, illetve a stábnak, és január 2-án már kezdődik a felkészülés. Január 1. két hetében itthon fogunk készülni, és január 2. felébe fog elutazni a csapat egy törökországi edzőtáborba. Ott 6 mérkőzést fogunk játszani, 6 komoly nemzetközi mérkőzést első osztályú csapatok ellen, Sturm Graz, szerb első osztályú, lengyel első osztályú, szlovák első osztályú csapatok ellen, tehát ez egy sűrű, megterhelő edzőtábor lesz, és visszaérkezve lesz egy hetünk, hogy felkészüljünk a február 3-ai tavaszi bajnoki kezdésre. Vissza a jelenbe, és a beszélgetést zárjuk azzal, hogy akkor most hétvégén pedig szombaton játszik a csapat, korai időpontban, kora délután, ha jól tudom, 13 órakor kezdődik? 13 órakor kezdődik, igen, a hazai pályán a MTK ellen. Köszönöm szépen, Andor, hogy eljöttél, és beszéltél az aktualitásokról, és akkor hajrá Kecskemét, hajrá KTM! Köszönöm szépen!